Tudod, mit fogsz csinálni hétvégén? Ha te is akarod tudni, akkor ismerd meg, hallgassd, éld át. A Győr Plusz Rádió és a Rómerház bemutatja Rómerkvelle. Hello Rómer népek, galaktikus bulival folytatódik a nyár a Rómerházban, de mielőtt rátérnénk a jövőre, egy picit emészgessük még a múltat. Panka vagyok, sziasztok! Rómerkvelle. Rómerház. Fogadjunk, hogy nincs jobb programod. Szuperkoncertek állnak a Rómerkvelle háta mögött nem várt sikerű fogadtatással. Horváth Gábor a Rómerkvelle és a Rómerház zenei program szervezője így mesélt az élményeiről Bajzát Zsuzsinknak. Nagyon kemény volt, nagyon fárasztó volt, viszont nem kellett agyalni azon, hogy hova megyünk hétvégén szórakozni, mert meg volt tulajdonképpen ilyen január közepétől egészen május végéig meg volt minden hétvégére a teendő. Az elején egy kicsit féltünk tőle, hogy mennyire fognak úgymond a rajongók, illetve az underground zenét szerető emberek visszarázódni ebbe az életbe, ugyanis nagyon rég volt már az, hogy minden hétvégén jó koncertek, jó zenekarok, jó underground DJ-k jönnek a városba, de szerencsére nagyon pozitív tapasztalataink vannak. Remélem, hogy a közönség, illetve a Rómerháznak a kedvelői is ezen a véleményen vannak. Örülünk neki, hogy megkaptuk úgymond a háznak a zenei programoknak a szervezését. Kaptunk olyan visszajelzéseket, hogy továbbra is lesz Rómerház. Ugye a tavasz folyamán volt egy polgármesteri látogatásunk, úgymond, hogyha lehet így fogalmazni, illetve az önkormányzat is jelezte támogatói szándékát, úgyhogy ezerrel az őszre készülünk. Ahogyan haladtak egymás után a koncertek, szinte folyamatosan jöttek új zenekaroknak a bejelentkezései, hogy láttak minket, hallották más zenekaroktól, hogy mennyire jó hangulatba ment le a buli. Mindenki egy kicsit az elején megijedt, hogy úgymond pici a hely, ugye sikerült azért egy-két nagyobb nevet is hívnunk, például a Brains vagy a Halott Pénz, és ők azért elég nagy hangárokhoz vannak úgymond szokva, de mégis a koncert után mindenkinek ugyanaz volt a véleménye, hogy a faltól falig hatalmas buli és csápolás volt, úgyhogy lehet, hogy ebbe egy erős a Rómerház. Mindig nagyon sokan vannak a bulikon, általában telt házzal zajlanak ezek az események, és ugye hétről hétre mi itt a Győr Plusz Rádióban mindig beszámolunk az aktuális heti fellépőkről. Neked ki volt a kedvenced? Igazából én most ez hirtelenjében talán a Szabó Balázs bandája volt az egyik, ami így kedvencem volt, illetve a Random Trip sorozat, de majdnem, hogy mindegyik bulira tudom azt mondani, hogy valamiért kedvencem volt, vagy a zenekaroknak a hozzáállása, vagy pedig olyan közönség jött el a koncertre, akikkel így nagyon jót lehetett szórakozni. Mondjuk lekopogom, nagyon jó közönségünk van, tehát a Rómerházba, akik látogatják, lelkesek, tényleg a koncertek miatt jönnek, és duplán lekopogom, hogy semmilyen probléma még nem volt, akár rendzavarás, vagy bármilyen gond, ami úgymond az ott lévőknek a szórakozását megzavarta volna. Úgyhogy reméljük, hogy ugyanez folytatódik az ősz folyamán is, és egy kicsit visszatérve, talán mindenkinek számára emlékezetes ez a Halott Pénz dupla februári buli, amire ugye 1-2 óra alatt elfogytak a jegyek, legyen akkor az akár a kedvenc. Aztán volt sőt nem is kettő nagyon jól sikerült Intim Torna koncert, aztán például én biztos kiemelném a Cloud9 Plus-t is, az volt az első, amin én voltam a Rómerházban, és azt gondolom, hogy akkora nagy siker volt, hogy szerintem egy fontos mérföldkő vagyunk mi a csapat életében. Igen, akkor mondjuk legyen a Cloud9 Plus a kedvenc bulim. Igen, az a koncert volt, ami úgymond a legelső, úgymond ilyen wow faktor, hogyha lehet így fogalmazni. Tényleg ott mondtuk először, hogy telt ház van, és bocsánat, nem tudunk több embert beengedni a házba. Ezzel kapcsolatban amúgy még készülünk valamivel, már mint a Cloud9 Plus-szal, de az majd a jövő zenéje, nem akarok minden kártyát kiteregetni. Igen, úgyhogy az tényleg egy emlékezetes buli volt. Rómerkvelle. Have you ever been afraid of time? Anyhow, treat me like a monster. Never ever wanna say goodbye. This time around, nobody can hide now. Girl, I probably ask you for advice. You levitate me when you see me in the mice. I see the tears when I look into your eyes. I'm sorry I was late to realize. I realized the usual becoming unusual. I realized the visible becoming invisible. I realized I gotta fix things between us two. You got my back since day one, I'm grateful. Have you ever been afraid of time? Anyhow, treat me like a monster. Never ever wanna say goodbye. This time around, nobody can hide her. I don't wanna lose her, can't live without her. Girl, you gotta know, need your time, not mine. You looking so amazing, time is running, baby. And you gotta know, need your time, not mine. I hear the rhythm of your heartbeats. It
It's lovely how you call my name with those lips. You're my addiction, my medication, my motivation. I'm finna get lost in your world, inception. Life is a lesson I'm learning and time is running. I'm lacing, racing you, amazingly beautiful, irresistible. You make me feel good every day, you're wonderful. You make me feel good every day, you're wonderful. Have you ever been afraid of time? Anyhow, treat me like a monster. Never ever wanna say goodbye. This time around, nobody can hide her. I don't wanna lose her, can't live without her. Yeah, you gotta know, need your time, not mine. You're looking so amazing, time is running, baby. And you gotta know, need your time, not mine. I need your time now, I really need it. Back in the day we was laughing and chilling. Now it's all gone, it's all gone. I need your time, not mine, girl. I need your time now, I really need it. Back in the day we was laughing and chilling. Now it's all gone, it's all gone. I need your time, not mine, girl. Have you ever been afraid of time? Anyhow, treat me like a monster. Never ever wanna say goodbye. This time around, nobody can hide her. I don't wanna lose her, can't live without her. Girl, you gotta know, need your time, not mine. Looking so amazing, time is running, baby. And you gotta know, need your time, not mine. No, no, I need your time, not mine. No, no, I need your time, not mine. Rómer Kvelle, Rómerház. Fogadjunk, hogy nincs jobb programod. Hétvégente bulik voltak, aztán május 1-én volt egy hatalmas fesztivál. Április 30-án, május 1-én, igen, 2 napos rendezvény. Ugye a másik Rómer Kvelle féllel, úgymond a másik felemmel, Szilágyi Norbert Sixta barátommal kezdtük el, most már nem is tudom, talán 3 éve a Rómer Kvelle sorozatot, ugye amiről már nagyon sokszor beszéltünk, bemutattuk, stb. Most kaptuk a lehetőséget, hogy meghálálva a közönségnek úgymond az eddigi éveket, illetve megünnepelvén, ahogyan Busa Pista fogalmazott az Ári Mafiából a Rómer Kvelle fesztiválon, ugye ünnepeljük a Rómerház újranyitását, és a Rómer Múzeum úgymond megadta azt a lehetőséget, hogy egy 2 napos ingyenes fesztivált hozzunk a Ne felejts közbe, és hát képeket meg lehet nézni, meg lehet kérdezni a szomszédot, mert rengeteg ember volt a Ne felejts közbe, és abszolút hihetetlenül jó hangulat volt. Nagyon jók voltak a zenekaroknak a kiválasztása, és ugye Odett, Carbon Fools, Ári Mafia kezdetfia, és még sorolhatnám, hogy minden nap 3 zenekar lépett fel ingyenesen, illetve utána mentek az after partik természetesen a Rómerházba. Nagyon jó visszhangja volt. Ennek a fesztiválnak biztos lesz jövője. Lesz folytatás tehát Rómer Kvelle Fesztivál ügyben és koncertek ügyben is, de még mindig nem térünk rá a jövőre, Gábor, mert még mindig van egy kérdésem. Nagyon sokan vannak mindig a koncerten, teltházzal működnek általában ezek a bulik. Ezek szerint nagyon nyitottak vagyunk mi Győrben itt az alternatív zenére. Az alternatív zenészek mennyire nyitottak a győriekre? Szeretnek ide jönni hozzánk? Abszolút pozitív a vélemény a győri közönségről. Ugye, amit mondtam, hogy nagyon lelkes táborunk van, hogyha lehet így mondani. Tényleg nagyon sok stílusba hívtunk zenekarokat és DJ-ket. Valamiért talán még a hely szelleme is rátesz egy lapáttal. Nem hallottam még olyan zenészt, zenekart, aki azt mondta volna, hogy ez nem sikerült valami jól ez a buli, pedig volt csütörtöki koncertünk is, a Middle Mistrad, és ők például azt mondták, hogy Pesten nem csinálnak hétköznapi ilyen jó hangulatú bulit, és hozzáteszem, azért nem minden koncertünk volt teltházas. Voltak olyan zenekarok, akiket úgymond a költségvetések miatt és a kifizetések miatt nem mertünk volna így bevállalni, de ugye volt egy pályázatunk, amiről már arról is nagyon sokszor beszéltünk, ez pedig a Cseh Tamás program, ugye, amire pályázott a klub tavaly év végén, és ha jól emlékszem, 49 vidéki klub kapott támogatást, és a Rómerház is megkapta úgymond a támogatást, és ezáltal bele tudtunk menni olyan meghívásokba, illetve tudtunk olyan csapatokat hívni, akiket úgymond ki szeretnénk próbálni Győrbe, hogy milyen érdeklődés van rá. Szerencsére, hogy azért azokra is voltak igények, sőt voltak olyanok, akik mondjuk ezt a bulit várták, és azt mondták, hogy köszöni szépen, hogy lehívtuk ezt a zenekart, és nem kell mindig mondjuk Pestre utaznia, vagy a nagy fesztiválokra kimennie, hogy ezt az egy zenekart megnézze. Egyre több ilyen bulit szeretnénk, szóval nem csak a teltházas bulik a célok, és nem csak a nagy, népszerű, nagy színpados zenekarokat szeretnénk elhívni, hanem szeretnénk mondjuk olyan előadókat, zenekarokat is hívni, amik mondjuk kevésbé
kevésbé népszerűek, amire azt tudom mondani, hogy mondjuk van 60 ember Győrbe, aki erre a bulira kíváncsi, de az a 60 embernek ez lesz az év koncertje. Úgyhogy ilyen bulikat is szeretnénk, és reméljük, hogy ilyen bulikat is fogunk tudni szervezni. Kik járnak a Rómerházban? Nem gondolnám, hogy csak a legfiatalabb generáció érinti ezt a bizonyos buli helyszínt. Mondjuk mennek nosztalgiázók, akik régen jártak a házba? Nagyon is, igen. Még a mai napig is jönnek olyanok, akik mondják, hogy emlékszel, hogy itt volt, nem tudom micsoda, és emlékszel, hogy itt volt az a kép, amire nem tudom, és így mennek a sztorizgatások már a bejáratnál. Szóval így még mindig vannak, akik írnak nekünk, hogy most látják, hogy kinyitott a hely, pedig most már nektek is köszönhetően elég sokat elhangzik az, hogy Rómerház, és hogy újra lehet jönni a Rómerházba bulikra, kiállításokra, programokra. Nagyon sok új vendégünk is van, a fiataloknak a többsége. Igazából az előadóktól függ, szóval hogy mennyire népszerű egy előadó, mennyire van úgymond hype-olva a zenéje. Nyilván azért a közönség is össze tudjuk rakni, hogy nagyjából milyen közönséget várunk egy adott bulira. De hogy majd korábban mondtam, ugye nagyon sok stílusból válogatunk, és azért megvan minden zenekar nagyjából az a távra, és tényleg így az idősebb korosztálytól a fiatalokon, hát nagyjából majdnem, hogy mindenki látogat, vidékről jönnek Győrbe. Volt egy csapat, akik Pestről jöttek a Spencer Hill Magic Bandnek a bulijára, és tényleg így délután 6 órakor kopogtattak, hogy jegyet szeretnének venni, mert hogy ők ezért a buliért jöttek le. Nagyon örülünk, és tényleg minden hétvégén van olyan sztori, illetve olyan megjegyzése valakinek a helyre, ami így tök jó. Azt ígértük a múlt heti magazinban, hogy nem lesz nyári szünet, és nem vegy nyári szünetre a Rómerkvelle. Picit később arról is esik majd szó, hogy hogyan zajlik majd a nyár a házban, de menjünk tovább, és egy kicsit az őszről meséljünk, és arról beszéljünk, amikor ismét a klubszezoné lesz a főszerep. Szinte lehet mondani, hogy az ősz 85%-ra kész van. Tényleg ugyan haladtak a bulik, már szinte január-februártól kaptunk olyan jelzéseket, hogy mi is szeretnénk jönni a Rómerházba fellépni. Nem szeretnénk senkit se kizárni, meg vannak a jó öreg visszatérő fellépőink, akiket az őszi szezonból se szeretnénk kihagyni, viszont szerettünk volna újdonságokat is hozni, és ezért sikerül felvenni kapcsolatot olyan új együttesekkel, akik még nem jártak mondjuk Győrbe, illetve még a Rómerházba sem, illetve olyanokkal is, akik már nagyon-nagyon régen jártak Győrbe, és őket pont nem fogom most mondani, ez legyen majd az őszi meglepetés, de nagyon-nagyon komoly lesz az őszi szezon. Tényleg most jelen pillanatban is kiborsóztam tőle, annyira jó zenekarokat és DJ-ket sikerült leszervezni, úgyhogy szeptember közepétől tervezzük a szezonnyitónkat. Szerintem mindenki nagyon fog örülni annak, hogy egy milyen bulival nyitjuk a Rómerház szezonját. Egy zenekart azért mégis el szeretnék mondani. Doppergés. A kedvenced. Mivel te is kérted tőlem, és nekem is az egyik személyes kedvencem. Októberi hónapról beszélünk, és a Hiperkarma 15 éves turnéjához csatlakozik Győr, és csatlakozik a Rómerház, úgyhogy ez is egy ilyen buli, amit nagyon várunk, de emellett még nagyon-nagyon jó sok program lesz a Rómerházban. Rómerkvelle. Sumák, lázadók, véreres szemű, senki háziak, rám figyeljetek, bócok vagyunk, és mind belehalunk. Ékú rádió, kábítószerek, nézd rám, és egyből gerjedek, szerelmes leszek, és mind belehalunk. Na ez az üzenet. Az üzeneted. Akármerre mész, felejtőt találsz, eltűnsz innen. Akármerre jársz, mindig azt fogad, hogy belehalunk. Micsoda üzenet! A konyhában ül, a hamutartóból dekket, szedeget, mással beszél, de a szeme az itt kopog a halántékomon. Mindig bejöhet. Szeretem, mert te is szereted.
csak azt nem, hogy kinek én a legszéléről jöttem. Tudtam, hogy itt leszel valahol, s tessék, itt vagy, de nem megy. Mit csináljak, ha nem megy? Mikor itt ülsz velem szemben, és a dekket szedegeted, hol marad az üzeneted? A konyhában ülsz és a dekket szedegeted, hol az üzenet? Hol marad az üzeneted? Csak a dekket szedegeted. Itt akármerre mész, felejtőt találsz, eltűnsz innen. Itt akármit csinálsz, mindig ezt fogad, hogy belehalunk mind. Rómerkvelle, Rómerház. Fogadjunk, hogy nincs jobb programod. Június 20-án, azaz jövő hét szombaton a múzeumok éjszakáján természetesen a Rómerház is vár titeket galaktikus bulival, űrlényekkel, stretchnadrággal, űrdiszkóval. A részleteket már Parisztól, a buli szervezőjétől halljátok. Az első Galaktika buli az január végén volt, 30-40 fő előtt, és igazából az volt a koncepció, hogy kicsit bemutatjuk az űrdiszkó és az olasz diszkónak ezt a nagyon érdekes vonulatát, amit nagyon-nagyon sokan lebecsülnek, és nem nagyon ismerik meg, ellenszenvesek vele, mert hogy kicsit gázul hangzik, de mégis aki eljött arra a bulira, mindenki nagyon-nagyon jól érezte magát. Másnap kaptam a Grászli Bernadettől egy üzenetet Facebookon, hogy szeretné, hogyha ezt tennénk be a múzeumok éjszakájára is. Maga a múzeumok éjszakája az egy kicsit egy ilyen koncepcióra fog épülni, az a Galaktika buli. Szeretném kiemelni, hogy csak analóg technikát fogunk alkalmazni, tehát a fellépők azok vagy bakerit lemezeken játszanak, vagy szintetizátorokon és dobgépeken élőben. Amit még érdemes tudni, hogy az Italo Disco-ból indult ki igazából az egész techno house műfaj, tehát egy kicsit oda is vissza fogunk ugrani, kóstolni a dolgokat. Akik jönnek egy Sylph nevű house duo, ők 2 tagból állnak, és a Farbexel kiadónak az alapító tagjai. Ez ugye sokaknak még nem mond semmit, főleg Magyarországon, de külföldön már annál inkább. Tehát egy iszonyatosan előremutató, nagyon korszerű elektronikus kiadóról van szó, rengeteg külföldi megkeresésük van, csak hát sajnos Magyarországon ez még túl előre haladt, ha lehet ezt mondani, főleg vidéken, és ezt próbáljuk egy kicsit nyomni. Akit már a többiek ismerhetnek, Galactic Jackson, kicsit vicces a név, nem vagyunk annyira komolyak ez ígybe, de Balla Zoltánnak hívják az urat. Egyébként róla azt kell tudni, hogy Magyarország egyik legkomolyabb szintetizátor és dobgép gyűjteménye van. Iszonyatosan nagy lemezgyűjtő. Amit érdemes még tudni, hogy amikor volt fesztivál egy pár éve jött a Röjkszab zenekar, például tőle kölcsönöztek szintetizátorokat, tehát ő tényleg olyan dolgoknak a birtokában van, ami a világon is ritka. Tehát egy-egy ilyen dobgépet mondjuk 10 000 darabba gyártottak 79-be, vagy 81-be, és azóta már szinte sehol nem lehet ezeket kapni. És ilyeneket fogunk hozni, illetve még lesz egy Mesterházi Ákos nevű DJ. Ő már régebben többször játszott a Rómerházba, még a régi időkben. Ő is csak bakelitről játszik, neki körülbelül van vagy 4000 lemeze a gyűjteményébe, és ebből ilyen 300-400-at szoktak hozni egy-egy estére. Ugye itt fel kell készülni mindenre, ez nem csak olyan, hogy a Winchesteremről gyorsan kiválogatom azt, amit akarok, ami otthon marad, az otthon marad, sajnos. Esteban, azaz Iri néven fut, ő egy külön vizuál technikus, eredetileg Mexikóból származik, és ő külön erre az estére fog nekünk lejönni, aki csak a vizuált fogja szolgáltatni, tehát egy kicsit izgalmasabb lesz, mint egy előre megvágott videót betenni háttérnek, illetve még amit érdemes tudni az, hogy egyik jó barátunknak, Zentai Árpádnak lesz még egy fotókiállítása, hogy egy kicsit kulturálisak is legyünk, és itt
itt analóg szintetizátorokról és dobgépekről lesz ez a kiállítás, kisebb leírásokkal, és tulajdonképpen azok a hangszerek lesznek, amik az egész estét jellemzik. Hogy kerül valaki kapcsolatba az űrdiszkóval? Egyáltalán mit is jelent maga ez a szó? Hogyan kell elképzelni? Ugye említettél analóg hangszereket és bakeritlemezt, hogy kell elképzelni az űrdiszkót? Az űrdiszkót? Nagyon egyszerű az űrdiszkó, mégis nagyon kellemes, nagyon jó dallamokra épül az egész. Ez a 70-es évek vége felé indult el a nagy diszkólázban, és ugye akkoriban volt ez a futurisztika, vagy hogy is mondjam, ugye mint az Orion űrhajók halandjai, meg hasonlók. Ezekre a tematikákra épültek rá ezek a zenekarok, és ez ugye az olasz diszkóból, italo diszkóból alakult át űrdiszkóba, és ezekből szépen lassan alakultak ki az acidok, a techno zenekarok, a techno DJ-k, producerek, house, stb. Tehát igazából ez az egész elektronikus zenének az alapja. Hogyha a hallgatók közül valaki most kedvet kapott, és hamarosan majd hallgatunk is egy ilyen felvételt, de hogyha valakinek megtetszett ez a buli, akkor hol tud róla információt szerezni, mondjuk az interneten? Romerháznak a Facebook oldalán, az események között rá kell keresni. Úgy vagyunk írva, hogy múzeumok éjszakája bekapcsolja, Galaktika 003. Valamilyen formában már megjelent ez a Galaktika buli a Romerházban? Igen, kaptunk egy lehetőséget, ha jól emlékszem, március 28-án a Pasó koncert után csináltunk egy kisebb Galaktika partit. Abszolút nem számítottunk ekkora közönségre, aki eljött. Ugye általában az szokott lenni, hogy mindenki elmegy a koncertek után, és úgy voltam, hogy ha 70 ember eljön, akkor már királyok vagyunk, és ha a lemezjátszó bérlés megvan, akkor már minden tuti. Hát ehhez képest szinte könnyekbe lábadt a szemem, mikor láttam, hogy sokan voltak, teltház volt, nem engedtek be embereket, amíg el nem fogynak bentről, és ami nagyon-nagyon jó volt, hogy iszonyatosan jó visszhangot kaptunk a Galaktika partiról. Tehát ez tényleg egy olyan dolog, ami mindenkinek tetszik, és rájönnek az emberek, hogy ez tényleg király. Június 20-án tehát folytatás. Érdeklődöm, hogy űrlényeket is beengedtek. Igen, határozottan igen, illetve még azt kell tudni, hogy kicsit most az aerobikra is rámegyünk. Ugye a diszkónak hozzá tartozik a 80-as évek aerobik jelmezei, tehát ugye rengeteg ilyen zene aerobik videók alatt mentek, tehát a pultosok aerobikos ruhába lesznek öltözve, reményeink szerint még jönnek mások is, akik beöltöznek, illetve még annyit tudok mondani, hogy lesz egy különleges estitala, és hogy egy kicsit rave hangulat is legyen, minden belépőhöz világító karkötőt adunk, és még az udvaron lesznek futurisztikus űrfilmek vetítve, ahol így tipikusan belehelik az emberek a szkafandereket. Hello everybody, would you like to try me? You switch me on for weeks, as I do never sleep. I have no legs to walk, but I can sing and talk. Disco, computer, I am the future. Disco, computer, I am the future. I've got music and lights. I make the drinks alright. And when you turn me on, you've got disco at home. Disco, computer, I am the future. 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 And now that you have seen the way to dance with me, you have to dance all night to keep me satisfied. Disco, computer, I am the future. Disco, computer,
future, disco, computer. I am the future, disco, computer. I am the future. Rumerház. Fogadjunk, hogy nincs jobb programod. Ennyi fért a mai magazinba, további szép nyári napot nektek, és ne feledjétek, találkozunk a házban legközelebb június 20-án. Én tutira ott leszek, Panka voltam, sziasztok! Hallgasd jövő héten is a Rumer Kvellét itt a Győr Pluszon, és találkozzunk a Rumerházban.